Köszöntöm nézőinket, önök a Tornatáj Televízió híradóját látják, én Bence Péter vagyok, főbb témáink néhány mondatban. Új polgármester Nagymányokon, továbbfejlesztené a települést Bartucz Máté. Német nemzetiségi tábor Kakasdon, hagyományőrző foglalkozásokat tartanak a kicsiknek. Nem várható további drágulás, már láthatóak az infláció mérséklődésének jelei. Retro busz megálló. A régi időkre emlékeztető váróteremben pihenhetnek a Mórádra érkezők. Új polgármester lépett hivatalba Nagymányokon. A június közepén megtartott választáson Bartucz Máté kapta a legtöbb szavazatot. Ő már évek óta a városüzemeltetést koordinálta, így napra kész a falu ügyeivel kapcsolatban és jó kapcsolatot ápol a lakókkal is. Nagymányok új polgármestere 2018 óta dolgozik az önkormányzatnál, valamint tőzsgyökeres Mányoki révén is szoros kapcsolatban van a lakókkal már évek óta. Az ambiciózus, lelkes vezető tele van tervekkel, hogy hogyan lehetne minél jobban fejleszteni a települést, illetve összekovácsolni a közösséget. A lakókkal való kapcsolattartás is nem azt mondom, hogy az én feladatom volt, de szinte minden lakossági kérés, panasz, ha nem is közvetlenül hozzám futott be, de nekem is részem volt a kezelésükben. Ugye sok esetben a városüzemeltetési csoport oldotta meg a problémájukat, és mivel én koordináltam őket, ezáltal tudtam a problémákról. Úgyhogy elmondhatom azt is, hogy a lakossággal gyakorlatilag én tartom a kapcsolatot. Ugyan az önkormányzat anyagi lehetőségei behatároltak, célja, hogy minél több pályázati lehetőséget megragadhassanak a felújításokhoz, fejlesztésekhez. Két nagyon fontos beruházási projekt megvalósítása is helyet kap a tervek között. A brikettüzem, illetve a kőbánya ügye is kiemelt figyelmet kap a jövőben. Szívügyem a városüzemeltetés, a városnak a kinézete, és ezért önként vállalt feladatként így a műszaki ügyintézői munkakörön felül a városüzemeltetési brigádnak a koordinálását is a kezembe vettem. Kis létszámmal vagyunk, de igyekszünk a lehető legtöbbet megtenni azért, hogy minél szebb legyen a településünk. De a város közösségi életében is aktívan részt vesz. Rengeteg tervük van a közművelődési központtal közösen arra, hogyan rendezzenek minél több, minél szélesebb réteget megszólító programokat. Megkezdődtek a paksi atomerőmű bővítéséhez kapcsolódó résfalazási munkák, illetve augusztusban megindul a 6-os blokk alatti föld kitermelése, ahogy a teljes talajkitermeléshez szükséges engedélyek véglegesítése is a tervek szerint halad, jelentette be Szijjártó Péter külgazdasági és külügyminiszter. A szakpolitikus azt mondta, az új blokkok jelentik a hazai ellátásbiztonság hosszú távú garanciáját, ezért Magyarország soha nem támogatott és nem is fog támogatni egyetlen egy nukleáris ipar sújtó, annak működését korlátozó szankciót sem. Az Európai Unió jóváhagyta a paksi atomerőmű építésére vonatkozó szerződéseink módosítását, mind a pénzügyi, mind a kivitelezési szerződés módosítását. Így megnyílt a lehetősége a paksi beruházás felgyorsításának. Tisztelettel tájékoztatom Önöket, hogy Pakson megindult a résfalazási munkák sora, amely nagyon fontos momentuma az atomerőmű építésének előkészítése során. A leendő 6-os blokk alatti föld kitermelése 5 méteres mélységig augusztusban kezdődik. A talajszilárdítás tekintetében a kiviteli tervek véglegesítése van már folyamatban. A rendszerváltás óta még soha nem volt olyan alacsony a regisztrált álláskeresők száma Magyarországon, mint idén júniusban. Az év 6. hónapjában 224.169 fő szerepelt a nyilvántartásban, ami az elmúlt 30 esztendő legkisebb adata és újabb történelmi mélypont, közölte a Gazdaságfejlesztési Minisztérium. Tavaly júniushoz képest több mint 6000-rel, az előző hónaphoz képest újabb 4000 fővel, idén januárhoz viszonyítva pedig már közel 20000 fővel csökkent a regisztrált munkanélküliek száma. 2010 elejéhez mérten már több mint 430000-rel mérséklődött a regiszterben levők száma, írták a közleményben a Nemzeti Foglalkoztatási Szolgálat legfrissebb adataira hivatkozva. Magyarországon 2010-hez képest ma 1 millióval többen dolgoznak, a foglalkoztatottak száma meghaladja a 4,7 milliót. Német tábort tartanak gyerekeknek Kakasdon.
A könyvtári és nemzetiségi programsorozatra nagyon sokan látogatnak el. Az érdeklődők találkozhatnak számos érdekes foglalkozással, játékkal, de még a sváb hagyományok szerint készült ebédet is megkóstolhatják minden nap. Most egy picit meghúzzuk lefele, amit nagyon szoros már. Jobban járok, ha itt viszek. Jó, gyere! A Kisebbségi Egyesület segítségével rendezi Kakasdon immár harmadik alkalommal a német tábort. Nem csak kakasdi gyerekek vehetnek részt benne, hanem akár a településen élő német nagyszülők máshol élő unokái is. Több mint 30 kicsit foglalkoztatnak a héten színes, érdekes elfoglaltságokkal. Nagyon sok új dolgot tanulunk meg, mint például varni, és nagyon sok ilyen kézműves dolgot csinálunk, mint például most csinálunk ilyen gyapjúból tulipánt, vagy lehet ilyen zörgő labdát, meg tegnap csináltuk ilyen ehető gyurmát, aminek kicsit rossz volt az íze, de lehet belőle akármit csinálni, és nagyon jó, mert nagyon sok mindent játszunk, énekelünk, imádkozunk, és nagyon vicces, mert mindig nagyon jól érezzük magunkat. A hétfőtől péntekig tartó napközi jellegű programsorozatot reggel 9-től délután 4 óráig látogathatják a gyermekek. Ez a dolgozó szülőknek is nagy segítség. Kézműves foglalkozásokkal színesítjük legfőképpen, ezt nagyon szeretik, úgy szintén a gyerekek. Ebben már volt sógyurmát, főztük meg közösen, tehát együtt is készítettük el, és abból gyurmázhatnak még így folyamatosan, amikor alkalom van rá. De nem ezelnek jelenleg, Csongrádi Anikó jött el segíteni nekem ebben. Aztán mivel foglalkoztunk, még kékfestő anyagokat készített, és tojástartóból kis színes kukacokat készítettünk. Nagyon sok a közösségi játék, mondókázunk. A Kisebbségi Önkormányzat Pécsről a Német Nemzetiségi Egyesületből hívott kulturális szakembert, aki rengeteg játékkal és ismeretterjesztő anyaggal készült a gyerekeknek. Most éppen zajlik a varrás is, tehát mindenki egy teljesen saját dolgot tud most elkészíteni. Elindultunk nyomkereső útra itt a faluban, honnan láthatunk még az, hogy itt svábok laktak, honnan látjuk ezeket a dolgokat, mik azok a jelek. Beszéltünk a hagyományokról, akkor nyilván a múltról is, hogy hogyan érkeztek a németek. És a gyerekek hoztak sok-sok saját élményt, tehát ez így kijöttek ezek a kis családban elhangzott fél-fél mondatok, és nagyon szépen össze tudtuk rakni. Minden nap van német foglalkozás is, és igyekeznek valami nemzetiségi ételt főzni a fiataloknak. A Központi Statisztikai Hivatal adatai szerint 2023. májusában az egy évvel korábbihoz képest 6,9%-kal mérséklődött az ipari termelés volumene. Ez lényegesen kedvezőbb adat, mint az áprilisban látott 8,3%-os csökkenés. Ráadásul az előző hónaphoz képest az ágazat teljesítménye már 1,6%-os növekedést mutatott, idézte fel csütörtöki közleményében a Gazdaságfejlesztési Minisztérium. Fábián Gergely iparpolitikáért és technológiáért felelős államtitkára a közleményben úgy fogalmazott, hogy ezzel az eredménnyel a szankciók okozta mélypontján az ipari termelés túljuthatott, az év további részében várhatóan újra növekedési pályára áll az ágazat, miközben továbbra is az autóipar és a villamos berendezések gyártása jelentik a húzóerőt. Hozzátette, hogy a háború és a szankciók okozta negatív gazdasági hatások ellensúlyozása érdekében a kormány kimentette a vállalkozásokat a fixáros áramszerződésekből, továbbá a Széchenyi Kártya programon és a Baross Gábor újraiparosítási hitelprogramon keresztül olcsó forrásokat biztosít. A hitelprogram 1000 milliárd forintos keretéből már 641 milliárdot tesz ki a szerződött állomány. A források legnagyobb része a feldolgozóiparba, a kereskedelem és a gépjármű javítás területére irányul. Közel 70 év után került vissza a Dzsungel könyvének egy nyomtatott kiadása a Szekszárdi I.S. Gyula könyvtárba. A kötetet egy diák kölcsönözte ki valamikor 1954 és 57 között. A fiatal ceruzával még gondosan be is jelölte, hány oldalt kellett elolvasnia. A visszavitellel viszont már nem volt ilyen precíz, emiatt a könyvet közel 7 évtizeden át nélkülözte a bibliotéka. Kipling alkotását végül az intézmény egyik munkatársa kapta meglepetésként a 40 éves iskolai osztálytalálkozóján. Nem valószínű, hogy idén újabb drasztikus élelmiszerárdrágulás következik be idehaza. Erről beszél stábunknak a Matthias Corvinus Kollégium gazdaságpolitikai műhelyének vezetője. Sebestyén Géza arra számít, hogy a kormány intézkedéseinek köszönhetően sok termékára jelentősen mérséklődhet.
Hónapokon át tartott az élelmiszerek drágulása idehaza. A háború miatt a hozzánk főként Oroszországból érkező energia ára felment. Emiatt a termékek előállítása is többe került, ami a boltok polcain csapódott le. Ráadásul a tavalyi súlyos haszály miatt a mezőgazdasági termények árai is felkúsztak. A drágulás viszont megtorpanni látszik, sőt a kormányzati intézkedéseknek köszönhetően mostanra bizonyos árucsoportok esetében már mérséklődés mutatkozik. Erről beszélt a Matthias Corvinus Kollégium gazdaságpolitikai műhelyének vezetője. Az élelmiszereknél én sokkal inkább árcsökkenést, ármérséklődést látok, és ezt tapasztalhatjuk is, hogyha megnézzük a havi inflációs mutatókat, pont azoknál a termékeknél, amelyeknek a leginkább nőtt az ára, a tej, tejtermékek, sajt, péksütemények, ezeknek az ára akár 60-70 vagy 100%-os növekedett egy év alatt, azonban az utolsó hónapokban már csökkenő tendenciát láthatunk ezeknél a termékeknél, pontosan azért, mert megfordultak ezek a trendek, amiből hiány volt korábban, most már sokkal komolyabb a kínálat, és ez segíti azt, hogy egy alacsonyabb, egy kedvező áron tudjuk ezeket megvásárolni. Ráadásul a kormányzati lépések is segítik ezt a folyamatot, hiszen mind a kötelező akciók, mind az online ár összehasonlító rendszer is segíti azt, hogy kedvezőbben alacsonyabb költséggel vásároljunk. A közgazdász szakértő szerint nem csak az árak stabilizálódása látszik egyre biztosabbnak, de az is valószínűsíthető, hogy a korábbi hónapokban tapasztalt inflációs trendek megtorpannak. Ez pedig évvégére, vagy akár még előbb is elhozhatja az egyszámjegyű pénzromlást. Ha megnézzük azt, hogy mi kell az, hogy egy egész éves inflációs mutató az egyszámjegyű legyen, akkor ahhoz az kell, hogy a havi átlagos értéke az árnövekedésnek az 0,7% legyen, vagy kisebb ennél. Ha az elmúlt három hónapot nézzük, tehát március, április és május, akkor ebből kettőben, márciusban és áprilisban pontosan 0,7% volt az infláció havi szinten, áprilisban pedig negatív volt, mínusz 0,4%, tehát csökkentek átlagosan az árak. Tehát most már a havi mutatók alapján az egész éves egyszámjegyű infláció az gyakorlatilag borítékolható. A kormány célja egyébként, hogy az év harmadik negyedének elejére sikerüljön 10% alá vinni az inflációt. A kormány a jövő évi költségvetésben továbbra is biztosítani akarja a rezsitámogatást, valamint az ország, a családok, a nyugdíjasok és a munkahelyek védelmét, mondta a miniszterelnöki kabinet iroda parlamenti államtitkára csütörtökön. Dömötör Csaba emlékeztetett, hogy az országgyűlés pénteken szavaz a jövő évi büdzséről. Azt mondta, egy olyan költségvetést fogadhat el a parlament, amely tekintettel van arra, hogy elhúzódik a háború, és egész Európa évtizedek óta nem látott energiaáremelkedéssel és inflációval szembesül. Gyakorlatilag a nappaliban várhatunk a buszra Mórágyon. A falu központjában ugyanis egy retrofotelekkel, könyvespolccal és más alkalmatosságokkal berendezett megálló fogadja a településre érkezőket. Szabadon, tehát ha valaki elkezdi olvasni, és nagyon megtetszik neki, nyugodtan hazaviheti. Ha akarja, hozhat helyette másikat, ha nem akarja, megtarthatja. Könyvkölcsönzőként is működik a különleges retro hangulatú buszmegálló Mórágy központjában. A régi időkre emlékeztető váróterem három egyesület ötlete volt, akik magukat a faluszépítők csoportjának hívják. A helyiségben két kényelmes fotel és egy kis asztal is helyet kapott, a falakat pedig többek között helyi alkotók képei díszítik, így az ide látogatók biztosan kellemesen tudják eltölteni az idejüket. Nagyon sok településen láttunk ilyen ötletet, illetve hasonlót, és amikor hazatértünk, akkor elhatároztuk így közösen a faluszépítők csapata, mert én most úgy nevezem magunkat, hiszen a faluszépítők csapata az több egyesületi tagból, aktív tagból áll. És akkor elhatároztuk, hogy ezt a helyiséget itt egy kicsit kidekoráljuk, és szépen otthonossá tesszük. A berendezéshez már régóta gyűjtötték a tárgyakat, emellett a falubeliek közül sokan ajánlottak fel olyan bútorokat, kellékeket, amire már nincs szükségük. Akkor kitaláltuk, hogy írjuk ki különböző nyelven azt, hogy jó utat, hiszen megfordulnak itt a faluban több nyelvűek és hollandok. Az épület felújításában, festésében az önkormányzat segített az önkénteseknek. Lieszkowski Károlyné azt mondja, igyekeztek arra törekedni, hogy minél kisebb költségvetésből rendezzék be a helyiséget. Lehet, hogy kell majd kinevezni takarítót, vagy
Egyelőre most a gondozását ugye az egyesületi tagjaink, tehát mi minden hétfőn este találkozunk, akkor mindig körülnézünk és söprögetünk, tisztogatunk. De a közhasznú munkásaink is reggelente megnézik, hogyha esetleg szemetes vagy valamit takarítani, ők is szívesen teszik. A faluszépítők csoportja egyébként már számos projektet is véghez vitt Mórágyon, például a település több részén végeztek parkosítást, virágosítást. Regionális hírek következnek. Féltik az intézményeiket a kistérségi polgármesterek, Pécs 400 milliót vett ki a közös társaságból. Éhesztette, majd agyonverte kutyáját egy komlói fiatal. A felelős állattartást nem lehet eléggé hangsúlyozni. Bemuzsikálják Karádot, népzenétől hangos ezekben a napokban a somogyi település. Mi lesz a Pécsi Kistérségi Társulás intézményeivel, és miért inkasszóztak 400 milliót a számlájukról a pécsi önkormányzat kezdeményezésére? Ezeket kérdezte a város képviselőtestületének tagja a közgyűlésen. A helyi polgármestertől most érkezett válasz. Ez az Esztergál Lajos Család és Gyermekjóléti Szolgálat és Központ honlapja. Az intézmény a családok, a gyermekeket segíti. A személyes gondoskodást nyújtó szociális intézmény fenntartója a pécsi többcélú agglomerációs társulás. Így Pécsről és a környező 38 kistelepülésről fogadja az ellátásra szorulókat. Ez a feladat most veszélybe került, mivel Pécs önkormányzata pénzt vett ki a társulás számlájáról. Kistelepülési polgármesterek aggályukat fejezték ki, és az agglomerációs társulás elnöke maga is, mert hogy a gesztor nagy önkormányzat Pécs megye jogú város inkasszózta a társulás számláját. Ez azt jelenti, hogy több mint 405 millió forintot elvontunk a társulástól. Ezt ezek a polgármesterek Pécs kivételével sérelmezik, mi több jogszerűtlennek tartják. Én feltettem a kérdést a polgármester úrnak, hogy ki adott erre utasítást. Tudott-e erről a városvezető, és nem befolyásolja-e hátrányosan a társulás által üzemeltetett intézmények működését, köztük az Esztergár családsegítő központot is. Ezeket kérdezte a frakcióvezető asszony még a június 20-ai közgyűlésen. A polgármester írásban adott választ, amit most közölt az önkormányzat honlapja. Azt írják, az önkormányzat több alkalommal is jelezte korábban a társulás vezetőjének, hogy a társulással kötött szerződés alapján elszámolást kezdeményeznek. A társulás az elszámolásra többszöri egyeztetést követően sem volt hajlandó, ezért a pécsi önkormányzat a hatályos jogszabályok alapján május végén érvényesítette követelését. Az önkormányzat így tudta teljesíteni az árszámadás és a magyar államkincstár felé esedékes beszámoló leadására vonatkozó határidőket. Ezzel biztosították, hogy a társulás által fenntartott intézmények állami normatívája továbbra is megérkezzen, és azok működése ne kerüljön veszélybe. Hozzátették még, a pécsi városvezetés az ügyben képviselői esküjéhez híven a pécsi közösség érdekeit szem előtt tartva járt el, ugyanerre, vagyis a pécsiek érdekeinek képviseletére bátorítják a képviselőasszonyt is. A felelős állattartás fontosságát nem lehet elégszer hangsúlyozni. Az elmúlt időszakban különösen megszaporodtak az állatbántalmazások. Így történt ez legutóbb is, amikor egy komlói fiatal férfi hetekig nem etette nagy testű kutyáját, majd egy deszkával agyonütötte. A helyi járási ügyészség állatkínzással vádolja az elkövetőt. A vádirat szerint a 20 éves vádlott elként tartotta kutyáját. Az állat táplálásáról még februárban több mint két hétig nem megfelelően gondoskodott, majd március 4-én este egy deszkával kétszer fejen ütötte, ami miatt a kutya elpusztult. A kórosan sovány állat a pusztulását megelőző napokban nagy mennyiségű szemes takarmányt fogyasztott. És ez azt eredményezhette volna, hogy néhány napon belül egy anyagforgalmi zavar alakul ki az állatnál, ami a pusztulásával járt volna, akkor is, hogyha a fejét nem érik ütések március 4-én.
az állat kóros soványságát a nem megfelelő táplálás okozta, és ez életveszéllyel járt a számára. A vádlott azzal, hogy heteken keresztül éheztette a kutyát, különös szenvedést okozott a számára. A komlói járási ügyészség vádiratában azt indítványozta, hogy a bíróság állatkínzás büntetében mondja ki bűnösnek a férfit, és őt börtönre ítélje, aminek a végrehajtását próbaidőre függessze fel. Az eset miatt stábunkkal felkerestük a Misina Természet és Állatvédő Egyesületet, ahol a felelős állattartásra hívta fel a figyelmet Farkas Tamás. Az elnök hangsúlyozta, hogy nem lehet olyan élethelyzet, amikor az ember az állatot bántsa, ne adjon neki enni, ne lássa el. Ha nehéz, rossz körülmények közé kerül valaki, az állat a sorsának rendezésére mindig van emberi megoldás. Kutyát tart, hogy nem kötelesség, felelősség. Egy életre szól, hosszú évekre is szólhat akár, ha mégis nehézség adódik, akkor pedig azt gondolom, hogy vannak megoldási lehetőségek. Egyrészt ma már olyan intenzíven forog az internet, hogy a kutyák nagy részének azért interneten keresztül is lehet gazdát találni. Tehát, hogyha fölteszek egy segélykérést, hogy ennek a kutyának most nagyon súlyos segítsége van szükség, én azt gondolom, az esetek 98%-ában ezzel lehet segíteni. Ha ez sem működik, akkor még mindig meg tudom azt tenni, hogy felkeressek egy állatvédő egyesületet. Nagyon sok állatvédő egyesület létezik ma Baranyában is most már, és valószínű, hogy fognak ezek a szervezetek segíteni. Ennek tudatában tartsunk állatot. Azonban, ha gond van, segítség is van, és akkor remélhetőleg nem kerül hasonló sorsra több kutya, vagy bármilyen másik állat. Népzenétől hangos ezekben a napokban a Somogyi Karád települése. Az idei már a 32. métatáborban mintegy 300-an énekelnek, táncolnak, muzsikálnak. Ebben az esztendőben is vannak visszajáró táborosok, de sokan most először érkeztek a Somogyi településre. Pördöngős füzesi muzsikát játszanak a táborozók Virágvölgyi Márta csoportjában, ahol 32-en zenélnek. Sokszor átgyakoroljuk, apránként veszük, hogy ezt például már két napja tanuljuk azért, mert ez nehezebb. Aztán ami könnyebb, az meg gyorsabban megy. Szerényi Domokos negyedik alkalommal táborozik Karádon, a jó hangulat és a tanulás miatt jár vissza. Alapvetőleg három húros brácsán kezdtem, úgyhogy ha úgy veszük ez a váltás, de a kettőt együtt érdemes szerintem tanulni, meg mind a kettő része a magyar zenei kultúrának, úgyhogy mind a kettőn érdemes tanulni szerintem. Ezzel a csoporttal Rácz Gyula foglalkozik, aki mint elmondta, bár a brácsások sokszor háttérben muzsikálnak, nélkülük nem teljes egy zenekar. Ugyanolyan fontos szerep a nagybőgő is, vagy a brácsai, vagy akár még másik kísérő hangszeré, hiszen a komplexitását pont ez adja, hogy mindenki más csinál, tehát nincs keveredés a funkciók között, mert teljesen más mindenkinek a funkció is, akár még hiányzik, az nem teszi jót a zenének annyira. Egy másik teremben a nagybőgősök húzzák. Fajkusz Domonkos először táborozik Karádon, de mint elmondta, nem a bőgőzés volt számára a kitűzött cél, azonban mégis ennél a hangszernél maradt. Én gyerekkoromban gitározni szerettem volna, én egyébként 6 éves korom óta bőgőzöm, és akkor azt mondta édesapám, hogy hát a gitárhoz még kicsi a kezem, és a kezembe nyomott egy csellót, hogy kezdjék el bőgőzni, és akkor az majd segítség lesz a gitárban. Úgyhogy igazából így kerültem a bőgőhöz, és most 23 éves vagyok, ami azt jelenti, hogy 17 éve bőgőzöm. Amit a táborban kezdő és haladó zenészek együtt tanulnak. A csoportokat vezető tanárok így úgy választanak muzsikát, hogy az mindenki számára elsajátítható legyen, és az esti összehúzásokkor bátran kiálljanak zenélni. Minden tábor különleges a maga módján, mert mindig más az összetétel. Most is úgy van, hogy vannak új arcok, meg vannak régebbiek, és vannak teljesen kezdők, és vannak professzionális harmonikások. Például idén két klasszikus harmonikásom is van, akik érdeklődnek a népi harmonika kíséret iránt. Mert hát azt tudni, hogy a klasszikus harmonikázás, ugye a klasszikus módon használt harmonikázás, ugye az jobb oldalon itt a klaviatúrán a dallam, másik oldalon a kíséret.
Most nálunk ez nem így működik, mi kísérletet játszunk, és itt meg harmóniákat építünk, és ez egy annyira új gondolkozás nekik, hogy hát mondhatni, hogy kicsit meg is izzadnak benne. Nagy Pál Péter a kezdők táborát erősíti a harmonikásoknál. Igazándiból én néptáncos voltam, és mindig is szerettem a népzenét. Volt egy sérülésem, amiatt a néptáncot már nem tudtam folytatni, és úgy gondoltam, hogy megpróbálom valamilyen hangszeren, és azt gondoltam, hogy a harmonika a legközelebb hozzám. Az idei karádi métatáborban mintegy 300-an zenélnek, énekelnek, táncolnak. A program hagyományosan egy nagy koncerttel ér véget július 8-án este a karádi templomban. Végül mutatjuk újra röviden Tolna vármegye legfontosabb híreit. Új polgármester Nagymányokon továbbfejlesztené a település Bartucz Máté. Német nemzetiségi tábor Kakasdon hagyományőrző foglalkozásokat tartanak a kicsiknek. Nem várható további drágulás, már láthatóak az infláció mérséklődésének jelei. Retro busz megálló, a régi időkre emlékeztető váróteremben pihenhetnek a Mórádra érkezők. Pénteken még változékony idő várható, délelőtt több helyen számíthatunk kisebb esőkre, emiatt csökken a hőmérséklet is. Másutt a változó felhőzetből inkább a déli, kora délutáni időszakban, és csak szorványosan fordul elő egy-egy zivatargóc. Friss hírekkel legközelebb pénteken este jelentkezünk. Addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!